Sziasztok! Nemrég jöttem haza Szicíliából, most itthon vagyok, és elmesélem a mai adásban nektek az élménytérkép.hu vlogon, hogy érdemes elmenni Szicíliába, ha igen, akkor mit kell megnézni. Mi sokat hallottunk arról, hogy nagyon sok a migráns, elmondom, hogy így van-e, és arról is, hogy érezni a maffia jelenlétét. Mindenről beszámolunk ma, tartsatok velünk! Szóval most jöttünk haza Szicíliából, mi a Wizzairrel voltunk, itthon a utazási iroda azt mondta, hogy két lehetőségünk van, az egyik, hogy a Ryanairrel megyünk a szigetnek az északnyugati felébe, a másik pedig, hogy a Wizzairrel megyünk a keleti felébe. Mi ezt választottuk. Ez nem egy kis sziget, tehát itt nincsenek olyan átjárható távolságok, mint mondjuk egy Rodoszon vagy Zakintoson. Itt egyrészt autót kell bérelni azért, mert a partok azért annyira nem jók, viszont nagyon sok érdekes történelmi látnivaló van, másrészt pedig azért, mert nagyok a távolságok. Az, hogy mind a két partot egyszerre bejár, az azért lehetetlen, mert kb. 3,5-4 óra a különbség a keleti part és a nyugati part között, tehát naponta 8 órát utaznál, és akkor meg is kellene nézni azt, amit meg szeretnél nézni. Tehát ha Szicíliába mész, akkor vagy a Wizzairrel mész, vagy a Ryanairrel, illetve megteheted azt, hogy mész az egyikkel, átköltözöl a másik partra, itt is eltöltesz 4 napot, ott is eltöltesz másik napot, és visszajössz a másikkal. Ez is egy jó megoldás lehet szerintem. Szóval mi is autót béreltünk, és bejártuk szigetet, és ezt mesélem el nektek, hogy mit érdemes itt nézni. Nos, az első nap elmentünk Notóba. Notó és a környező települések a világörökség része. Már az ókorban is lakott volt, de amit ma látunk, az 300 éves csupán, mivel 1693-ban egy földreng és teljesen porig rombolta. Ha már így alakult, hagyták is az egész Notó dolgot, és 8 km arrább építették fel az új Notót. Csodálatos barokkpalotekát építettek, és az egész városnak meleg, sárgás színe van, ahogy látjátok is a felvételeken. Igazán hangulatos, hogyha elmentek Szicíliába, ezt ne hagyjátok ki. Szicíliába igazából szeptemberben érdemes jönni szerintem, meg mi is ezt hallottuk előtte. Most is nagyon meleg volt. Ez Olaszország legmelegebb vidéke, nyáron sokak szerint elviselhetetlen a hőség. Van azonban egy mindenki által ajánlott strand, ez a Capua Beach, a Fontana Bianca parton. Ez egy valóban jó és szép homokos strand, azoknak, akik kedvelik a homokos strandokat. Mi szombaton voltunk ott, itt meglehetősen sokan voltak, valószínűleg az olaszok is kimentek ilyenkor, pihentek és ott voltak, ezért nem nagyon fértünk el, de tényleg szép volt. Megnéztük a Lido di Notót is, ugye az előbb Notóban voltunk, és lementünk a partjára, a tengerpartjára a városnak, ez igazából egy felejthető élmény volt. Bármelyik magyar bányató jobb strandolásra azt gondolom, mint Lido di Noto. Kedveled a történelmet és a múlt emlékeit, mindenképpen érdemes kirándulnod egyet a sziget déli részére, Agragaszba, az ókori görög városba, amelyet ma Agrigentónak hívnak. A város Krisztus előtt 580-ban alapították, két folyó völgyében, a Domboldonon közel a parthoz. Akragasz gyorsan fejlődött, és az ókori Görögország leggazdagabb és leghíresebb gyarmata lett. Ságát a gabonakereskedelemnek köszönhette. A dicsőség azonban véget ért, a rómaiak, a punok is fosztogatták a települést, míg ma Olaszország legszegényebb régiója a környék. A jelentős turistaforgalom ellenére. Itt virágzik legjobban a szervezett bűnözés, a maffia. Ha lejössz az agrigentói Akropoliszról, akkor félelmetes látványban lesz részed. Szemét, mocsok és szegénység. Az utcákat átlendíti a nincstelenség szaga. Márpedig le kell jönnöd, ahogy mi is megtettük, mert ha ide, a világ végére eljössz, és vezetsz 2,5 órát, az őrült szicíliai forgalomban, akkor nem hagyhatod ki a Scala de Turchi fehér lépcsőit. Az egész messziről úgy néz ki, mint egy giganagy egerszalóg. Ez az üledékes kőzetből álló, magas mésztőtartalmú képződmény a török lépcső, vagy a Scala de Turchi. Már útleírásokban olvashatod, hogy a tengerpart is csodálatos, homokos part, ez abszolút nem igaz. A lépcsők valóban gyönyörűek, érdekesek, de a part koszos és a víz is zavaros. Az étterem a parton viszont nagyon jó, ajánlom mindenkinek, nagyon jót tettünk. A lépcsőkön lehet mászkálni, de csak úgy, hogy átgázolsz a tengeren. Áll egy füttyös ember a parton, egy elkerített rész előtt, és mindenkit belekényszerít a tengerbe. Kicsit csúszós maga a szikla is, de nem vészes. Sokan kiülnek a szélére és lógatják a lábukat a mélybe, ez nagyon vicces látvány. Az utakról és az autózásról Szicíliában a következő részben fogok nektek beszélni. Maradjatok velünk, iratkozzatok fel a YouTube csatornára, hogy lássátok Szicília második részét is. Ne felejtsétek el, nagyon sok szép színes látnivaló maradt még a Tarsiumban, amit meg kell mutatnom nektek.
érdekesség, és az a kérdés, hogy érdemes-e eljönnetek Szicíliába. Sziasztok!